Kedves publikum, itt vagyunk Zsolt határában, ahol még találtunk szűzhó. Nem biztos, hogy annyira szűz még, de találtunk, és itt van velünk Lajos, a zsolti őshonos lakos. Szervusz Lajos, mondd el véleményed az időjárásról. Halló! Üdvözlöm a legmélyebb trágyából kiásott WhatsAppok lakóknak! Itt most leközvetítem az időjárás tehun. Éppen onnan tapul látjuk, abból az irányból ottan fúj a szél, onnan erre ide. Ide belefúj, mert a híradóban mondták, hogy hideg van, én készítem, én betankoltam a megfelelő mennyiségű fagyálót, ami már erősen fogy, van nálunk egy kis fagyáló. Na mindegy, aztán ha meg kell állapítani, igen mélyen betisztelt WhatsApp lakóknak, hogyha nem mindenhol van ám hó. Mert hó nincs ott éppen, említem már is, hogy már itt van hó. Nagyon tévesek a hírek, hogy nagyon sok hó, nincsen nagyon sok hó. Arra sincs hó, arra sincs hó, erre meg aztán van egy kis hó. Kedves Lajos, menjünk, vágjunk bele a hóba! Vágjunk bele! Ami meg érdekel, és az árkózáshoz, mert hát a közút figyelmét szeretném felhívni, hogy itt a zánkózó sódálban, ez nekünk ebből a minőség hálóból kellene, nekünk ebből kellene tisztán 3 kilométer, hogy kérhessük a téli sportok minden ágát itten, mert nekünk szükségünk van a sportra, hát mert nekünk nem telik mindig a Facebook, azt akkor ide kiköltjünk nekünk sportolni, aztán ide nagyon hiányzik nekünk a téli sport, ez egy ágazat, amit felhasználjuk a havat, amiből jelen pillanatban is itt elég kevés van. És kedves Lajos, nem fél tőle, hogy beragad a hóba, mint sok ezer ember itt a hóba? Én nem félek tőle, hogy beragadok a hóba, mert hát engem nem nagyon szeret a hó, mert megfelelő mennyiségű fagyáló beszippantása után körbe olvad a hó, a testem körül. Ezzel védekezek a befagyás ellen. Egyébként a tűzvédelmi tömblőmet ilyenkor fel tudom használni alkoholos folyadékkel távolítására, ami további kiolvasztást ered, az a testem körül. Értem. És mi újság van itt a határban, benne a tanyaközpont közepén mi újság van? Itt a tanyaközpontban kérem szépen, de aki kalandvágyó volt, az összelapátodra kért összes havát, hogy végre tudjon nyomot tartani és követni a Facebook hírekkel, és legyen megfelelő hava, hogy tudjon csatlakozni a megfelelő csoporthoz. Mert egyébként nem mindenkinek adatom meg a mai gyönyörű napon itt üzenetet mindenkinek itt, hogy megfelelő hómennyiség legyen, megosztó hírekhez. És mit szól ahhoz a réten megfagyott lovakon? Azok tájképek vagy kulturális edények? Helyi turizmusnak megfelelően mink is követjük a külföldi trendeket, azért néhány megfagyott lovat alkalmazunk, amíg a tavaly elhunyt drága csékám is ott áll kívül. Igen, ők még megfelelő szolgálatot teljesítenek ebben a hidegben, de úgy egyébként ők már kevesebbet fogyasztanak, mint